Nos, hát nézzünk ehhez a nagyon hosszú SMS-hez, amit küldtél. Jó kis zenét. Jócsi vagyok, mi a pálya, hogy vagyunk ma, remélem jól, a zenéd is szól, akkor süt a nap. És kék az ég az ország, SMS-ban villámp a négy, felhőtlen az órakozás, és nem kell érte semmi más tenni. Semmi más, csak küldeni egy SMS, azt SMS bandinak, és ő arra fakad tőle. Mint egy pacsírtak, addig egy hős, vagy egy igazi trubadúr. Lírával hívő alak, akinek a hangját olamlanak a falak. Üdvözletet küldöm barátaimnak, kis térre Korinak, Ocsunócsunak, Deréknek, kedves Jankutnak, Krisztinek, Gabi babának és családjának, Tamásnak és Maténak, akik nemesek is végül, de nem utolsó sorban, Andrásnak és Balázsnak, öcsémnek Zsoltinak. Szép, ó, jaj, de sokat írtál, végre egy hosszú dal. SMS bandi egy igazit rovarúan, de ennek igazán örök, és a sok-sok üdvözölt embernek rajtam keresztül. Hú, ez nem volt pipi. Jó, és folytatódik. Óhó, csak ez később jött meg. Csonka Bobinak és Lábnak, Hatalma Krisztiánnak, a kis Allai és Mókás Fiúnak, Császárra köti bandi, Császárra köti bandi.